Budapesten döbbenetes a nosztalgia villamosok bősége és fajgazdagsága, attól függ, hogy melyik szakértő számolja, van legalább 10 típus, plusz az alváltozatok. Ezek közül most a legnépszerűbbet, az úgynevezett bengáli villamost fogjuk megismerni közelebbről, ami Lengyel István vagy globálisan Stefán Lengyel néven ismert világhírű magyar designer munkája, aki rengeteg érdekes dolgot tervezett, mit tudom én, az Aral benzinkutaktól, hát az ipari formatervezésben ez megy, hogy mindent formatervezel, tehát tervezett villamost, tervezett Aral benzinkút kútoszlopot, írásvetítőt, egy híres magyar orsós magnót, táskaírógépet. Ez az úgynevezett bengáli villamos volt az ő diplomamunkája 1961-ben. Tibivel már találkozhatatok ti is legutóbb, amikor a KAF villamosokat mutattuk be. Erre is van jogsid? Igen, nosztalgia villamosra is van, arra is megszereztem később. Ez azért, hogy mondjam, az alaptípusok után következik azok, akiket érdekel a régi technika, meg hát akik szeretnek ilyeneket vezetni. Nehezebb amúgy egy ilyet vezetni, mint egy KAF-ot? Vagy egy modern villamost? Hát most már mindenképpen, ugye elszoktunk ettől, hogy ugye ezek kézikapcsolásúak, alapvetően ezek elég mechanikus szerkezetűek. De nem követeli azt a rohadt éberség ellenőrzőt. Vannak előnyei valóban. Ez a legnépszerűbb budapesti nosztalgia villamos. Amikor ezt vezeted, akkor ezt észre lehet venni arról, hogy több érdeklődő van, vagy igazából mindenkinek tök mindegy, csak simán örülnek neki? Erre sokkal többen szoktak eljönni, amikor ezek a villamosok vannak kint az utcán. Ugye előre meghirdetjük őket, hogy melyik típus fog jönni, és azok, akik kifejezetten ugye egy-egy típus szeretik, azok szoktak jönni. A másik érdekesség, hogy ezek bár régi villamosok, de azért sokan emlékeznek még ezekre a típusokra, tehát van hozzájuk kötődő élmény, akár Budapestről, akár vidéki városokból. Ja, hogy Debrecenben ezt még talán a 80-as években is gyártották? Hogy is volt? Gyártani a 80-as évek végéig gyártották, de egyébként Debrecenbe utoljára a 2010-es években közlekedtek ezek a villamosok, tehát azért ezekről még azért... De azok még élnek! Azok még élnek, akik 2010-ben Debrecenben élt, az lehet, hogy még 24-ben is. De egyébként Miskolcról, Szegedről is ismerős lehet ez, ott egy picit korábban mondták ki őket. A kötelező kérdés, hogy bengálinak hívja a nép, de ez ugye nem hivatalos. Igen, ez csak egy becenév, és ráadásul ez inkább Budapesten használják ezt a nevet, aminek az eredetére sok legenda van. Ugye nyilván az egyik kézzelfekvő, hogy a bengáli tigrist vélték sokan ugye a lassúságából. Ez a könnyedség, amivel egy villamos mozog. Abból a morgó hangból, amikor a motorok felgerjednek, illetve abból a viszonylag ilyen lassú mozgásából, ahogy a tigris becserkészi az áldozatát. Ugye említetted már a formatervét a villamosnak, valószínűleg az, amit ebből ki lehet emelni. Ugye abban az időszakban, amikor ezt a villamost tervezték és gyártották, akkor azért inkább a háta mögött álló villamosok voltak a jellegzetesek, és azért ahhoz képest ez egy hatalmas formai előrelépés, ugye teljesen zárt vezetőfülke, ugye egy csuklós villamosról beszélünk. Ja, csukló! Ez volt az első magyar csuklós? Hát ez volt az első olyan csuklós villamos, amit gyakorlatilag ugye ipari szinten ugye először tehát házi körülmények között gyártottak, ugye ezért is házi csuklós a villamosnak a neve. Ja, és az ipari csuklós? Ugye az ipari csuklós, az pedig ugye mánk az ipar később gyártotta. Egyébként vicces, hogy ebből összességében végül több készült, mint az ipari csuklósból. Az, hogy hol milyen színűek a villamosok, tehát ez a sárga, ez egy budapesti dolog, vagy? Igen, ez abszolút budapesti, és ennek is van egy történelmi hagyománya, hogy annak idején több villamostársaság volt Budapesten, ugye ilyen a BVV, a Vaspályatársaság, tehát különféle villamostársaságok voltak Budapesten, voltak a barna villamosok, és voltak a sárga alapszínű villamosok. És amikor később ezek ugye összevonásra kerültek ugye egy cégbe, akkor vették föl azt a barna-sárga jellegzetes színtervet, ami ja, hogy ez egy összeolvadás? Az egyik vitte a barnát, a másik így van, de romantikus. Ugye ez a Beszkárt időszakban vált ugye egységessé, aztán utána később ugye volt egy újabb összeolvadás, ugye amikor a BKV ugye magába olvasztotta a villamoson kívül ugye a többi más üzemet is. És
akkor megérkeztünk ugye a prototípus bengáli villamoshoz, ami az egyik különlegessége a budapesti flottának, nem csak a színe, hanem a kialakítása miatt. Ugye, ha innen érkezünk, akkor látod, hogy ugye ennek csak egyik oldalán vannak ajtók. De várjál, ez volt az első, tehát ezt gyártották le először, ennek a 0001-es alvásszáma van, vagy ez honnan lett? Így van, hát amikor ezek utcára kerültek, akkor egy úgynevezett ilyen prototípus pályaszám csoportba kerülnek, ez az, amit ilyen 001-nek jelzel. Ez ugye a 3720-as pályaszámú villamos volt. Ez ennek a típusnak az első példánya volt, amikor ez 61-ben utcára került. Az 50-es évek végétől, amikor a csuklós villamosokat ugye nemzetközi szinten is elkezdték nagyobb sorozatba gyártani, akkor az akkori villamosüzem rájött, hogy ugye ez a magyar igényeknek is megfelelő, és ugye a régi pótkocsis villamosok helyett ugye egy egylégterű, korszerű, ugye rendes ajtókkal, ugye ne feledjük el, hogy ugye a régi villamosoknál csak ugye egy ilyen rácsot kellett ugye leföl engedni, és ugye sokszor az emberek ugye lógtak a villamos oldalán, hiszen a befogadó képessége a villamosnak ugye azért alacsonyabb volt. Ugye ez a villamos azért nagyon sokat várta a felújítást, annak idején ugye elég sokáig Miskolcon volt, és akkor egy jó 10 évig ennek abban maradt a felújítása, és akkor ezt később ugye itt Budapesten hozták helyre. Viszont tényleg az eredeti állapot szerint fénycsővilágítás, és itt van egy nagyon tágas utasterünk, ami az akkori viszonyokban, hát ez tényleg űrtechnika lehetett. Még egy érdekességet mutatnék, hogy akkoriban kalauz volt a villamosokon is, és itt ült az ülő kalauz, ez volt az ülése, és akkoriban ugye nem elsőajtós felszállás volt, mint manapság ugye elég sok buszjáraton, hanem hátsó ajtós, és gyakorlatilag a hátsó ajtón, amikor felszálltak az utasok, akkor rögtön találkoztak a kalauzzal, akitől ugye meg tudták vásárolni a jegyet, és a kalauz pedig gyakorlatilag ő adott egy indítási jelzést ugye a járművezető számára, és ő felelt azért, hogy a hátsó ajtón ugye befejeződött a le- és felszállás, és jelezte ugye az indulásnak a lehetőségét a járművezetőnek. Tehát gyakorlatilag itt voltak azok a kezelőszervek, amiket az ülő kalauz kezelt, és ugye ha bármi probléma volt, akkor ugye vészjelzést adhatott előre, és akkor a járművezető megállt, vagy pedig ugye ha nyitva van az ajtó, és a felszállás befejeződött, akkor egy indítási jelzést adott, és akkor a járművezető pedig előről becsukta az ajtót. Na most hogy van végül is? Nincs közúti jogsid, erre és azért vezet Dani? Hát Dani, aki a legtapasztaltabb a Nosztalgia flottával kapcsolatban, és hát őt kértük meg, hogy vigyen ki minket egy rövid utazásra, így akkor én jobban tudok veled beszélgetni. Igazat kell adnom, hogy ezt most megosztottátok ezt a feladatot, a vezetést és a beszédet, ezt brutális módon vezetni kell, tehát Márja, az mi az a krómbar? Ja, a kézifék. Sima fék, Isten! A króm az a pályacsengő, amit előbb használt, ez a nagy ütőgomb. Igen. Megüthetem? Ugye ez az a hang, amit hiányoltál a kapvillamosról? Igen. Ennek hagyományos pályacsengője van. Nem mondd már, hogy ez nincs legalább 50. Hát, 35 ez? lassan, igen, most a 40. Lassan 40, és ezzel el is érjük a végsebességét a villamosnak. Ez a vissza a jövőbe, itt most már menne az a tűz utána, és nem tudom, hogy hol ébredünk föl. Jézusom, ez 30, nem mondjátok, hogy ez 35. 235. Ha bárki kedvet kapott volna most így utánunk a nosztalgia villamosozáshoz, akkor nyaranta szombatonként a pesti oldalon a 2-es villamos vonalán lehet nosztalgia villamosozni, vasárnaponként a túloldalon Budán a 19-es vonalán, hogy konkrétan milyen típusokkal, mikor és hol lehet találkozni. Abban az ügyben meg nézze meg mindenki a BKK oldalát.